Sziasztok srácok, újra itt vagyok. Amint mondtam, hamarosan visszatérek. És ez a címe a játéknak, hogy Never Alone. Magyarul van a játék. Nem tudom, legyen az alapjáték. Itt az opciókat. Legyen minőségi. Jó. Teljes képernyő. Narrátor és a betekintés feliratozása bent van. Nézzük a hangbeállítást. A zenét azt egy picit lejjebb veszem, az effektet szint úgy. Narrátorét ennyi, kulturális betekintés szint úgy. Beviteli beállítások. Billentyűzet kiosztás. Space, ugrás. Hogy kéne? Így, mert akkor a space-tel ugrok, shift-tel alttal pedig jó. Megerősítem. Vissza. A játéknak a menüjét, amint látjátok, a játék az letöltöttem a magyarosítását, szóval magyarul lesz a felirat hozzá remélhetőleg. Mindjárt jövök, és akkor indítom is a játékot. Legyünk egy picivel többen, hogy lássák, mivel játszok, és hogyha tetszik a közvetítés, kövess be. Előre is és utólag is köszönöm a követéseket. Pillanat és jövök.
Vissza is tértem. Nézzük ezt a játékot. Kulturális betekintés feloldásával többet is megtudhat az Inupiat népről. Igen, tabbal lehet ilyen kulturális dolgokat. Jó. Kontrollal visszamegyünk, de ugye én játszani szeretnék. Jó, de nekem nem ez kell. Unipkaaqortuartagi taalaaniraqannasuk unipkaaqtuaq qaaviuraqama iveaqsiaqarualuggu inniuniaqaneqsuq Amúgy egy nagyon gyönyörű grafikája van ennek a játéknak. Oldalszkrollozós, ugrálós játék. Nem tudom, hogy mi a története, mert még nem játszottam vele, csak a videót láttam. Amúgy ezt a játékot az Epicen lehetett ingyen megszerezni még a múlt héten, aztán minden nap meg szoktam nézni amúgy, hogy milyen játékok vannak bent az Epicen, amiket elérhetőek ingyenesen. Inniuniaquten anuqqautigaiti anuqulingaallaaqsuq anuqulingaallaaqpaalluni kisaimma panernialiaqsivut iveaqsiaqalualuk kisaimma isummeqpoq tavraasi kangitsaquaqsigaasumman anuqullisugurugumagaan summan anuqulingaallaaqamagaan tavraasi kangitsaquaqsigaasumman anuqullisugurugumagaan Meg lehet nézni a csontfaragványt. Lássuk a játékot. anuqulekpaalluni suniuraqanaitsequnni tavrani veaqsiaqarualuk ajuunitseq Nem tudom, hogyha valaki akarja, akkor felolvashatom amúgy. Ott a Róka, kivel majd összehavárkodok, hogy mi a franc, állítólag. Hoppá, elpusztult a Róka. Most itt nem tudom, hogy mit kellett volna csinálni. toqutaavajaqtoq kisimeriorumi arraannapqangapiaqtoq
Igen, lehet a Rókát is irányítani, meg a kislányt is. Sarki Róka. Itt meg lehet nézni ugye a videókat róla. My grandpa had a pet white fox. If Igen, you're a good friend with ismeretterjesztő. the fox, when there's danger abound, they try to keep you from getting into trouble. They pull tricks here and there, and foxes are like spoiled little kids in a way. When you let her out, she'd go prancing out in the snow, jumping in the air. I know she was happy then. Come running at me and jump on my chest, knock me backwards, lick my face, and I try not to let her. So that was my memory of my grandpa's pet fox. A csontvaragó lányról is van egy, hogyha gondoljátok, ezt is megnézhetjük. Úgy néz ki, hogy ez a kis videók, ezek nem sokáig tartanak. Each etching is telling a story of some event. Caribou hunting was taking place. This is what was going on. War began around this time. And so it sort of gives you a timeline of history through etching. An elder or the person who carved it would literally be able to read the scrimshaw story. They're like reading a book, in a way. A lot of the storytelling traditions would be things that after the storytelling was done, we'd just rely on the next person telling it. And so scrimshaw is a very important way for Alaskan Native people to record their history. Na, szóval ilyen kis rövid videók vannak. Na, hát akkor kezdjünk neki. Folytassuk tovább a kalandozást. Ja, shift. Ja, hogy ez a szél akadályoz minket. Ah. Na, itt van még egy kis történet a eszkimókról. It provided for us in many ways. Our clothing in those days was made of all caribou skin. I grew up wearing caribou pants, mittens, caribou skin mattress, blankets. Some people had boots that were made with wolf leggings, sealskin sole bottoms. Baleen was shaved to make insoles. They kept us quite dry and warm as well. But the caribou skin clothing was the best. We would get as many yearlings as we could for our outer clothing. And for a heavy winter, we would get caribou in February or March because the hair was the longest and the skin was the thickest
and we would use those for our winter gear. With that stuff on, you could sleep outside in 50 below and it wouldn't bother you a bit. Na, ez nem semmi. Jó. Niveaksiagarualuk kangersingalok supayaat ikayoktiqaqanavluit. Allauluna taamna teriganniaq sivuneqsipkangaga niveaksiagarualuk qanutun peqpaganaqtilaangat tamatkua ikayoktauluat. Na, még egy kis történet. Sila is the weather. It also means the atmosphere. Here's the nuna, or the land. Lehet egy másik kultúráról tanulni. Ez From the nagyon jó land játék. into the moon, the Igen. sun, the stars. That's Sila. It's a very spiritual, and we have a relationship with Sila. Sila has a soul in the same way we do as people, in the same way animals do. I think spirit helpers in and of themselves are really about how we're connected with things. And so it may be that there is a spirit helper that shows themselves as a bird to show you the way home, or it may be a spirit helper that actually decides to show themselves with the face and body of a man instead of their animal form. And so I think one of the things that's hard to understand is that it's not one way of seeing things, it's one way of knowing you're connected to everything. We've always had that spirituality of everything around us. It's the interaction you have with the air you breathe, the ocean that you gather resources from, the rivers from which you gather fish, the tundra from which you pick berries, the animals that give themselves. It's all of that. Na. Niveaksiagarualugulu teriganniaqalu ikayuutipiaqtuk. Siqaqaniortumigani. Araa kangersinaaitsoqunni qaneq pisilaanga. Agalaan tavra atautsikun aingaluk. Na, szerintem ez egy aranyos kis játék. Egy kis kulturális történettel. Hát nem így gondoltam. És egy kis... Miért nem? Egy kis természetismerettel és egy másik kultúra történetével. Megfulladt a Róka. Gyere. Ne maradj le.
Na már, megint megfulladt a Róka. Nem szabad, hogy megfulladjon. Na gyere! Na, nem jön a szél. Üdvözöllek a csatornámon, jó szórakozást a közvetítéshez. Ide gondolom a Róka kell. Mutatja a lánynak, hogy hova kell ugrani. Nézzük csak. Így. Hoppá. Itt ilyen In the winter, when we were traveling, we nem didn't olyan build rossz az a sod houses, játék we built szerintem. snow houses. In Canada, they call them igloo, but here in Alaska, we call them apuya. We do a day of travel, and then we'd make a apuya. The next day, my father would set traps, spend the day there, rest the dogs, give them something to eat, and then the following day, we continue to the next place. We'd go to my dad's sister, who had a house at Dubai. They had a small sod house over there. We didn't have to do anything. We just visit with them, and my dad and my sister were glad to see each other, and they'd talk away while us kids played outside or go to sleep. By the time we get back to our home, my father would leave us with our aunt or with my grandmother, and then he'd start on his trips and go check his trap line. We were not into 8 to 5 kind of time, you know. We're in a total different kind. We're in ecological time. Ez szerintem aranyos kis játék egy kis történetvezetéssel. Ettől féltem. Majdnem sikerült beleesni. Na jó, a Rókának semmi baja nem lett. Na, alugorj. Jó, most váltatok a csajra. Na, mi történt? Kigyulladt a falu? Vagy megtámadta egy másik?
Törzs. Igen. Csapdák. Ezeket láttam. Reaksiarollu tikitkaa aakarvini. Agalaan maluulaqsingamraq. Injoqulu tikinngamaroq reaksiarollu piingaan. Ivaqaleqsimaroq sumittaimma. Nikatjakkumanyaanniqsuq. Pakit qaangaarnagu ivaqtani. Nunaaqqiq ikiuaqtuaqaniqsuq. Inyungi toquttaqtaaganiqsit. Még mindig ugyanaz? Még mindig ugyanaz. Jó. Üdvözöllek a csatornámon, jó szórakozást közvetítéshez. Niveaqsiarollu upperingitkaa tautuktani. Tautugunaqtuaq sunapayaaq siquminganiqsuq. Niveaqsiarollu inyuniaqatingi pisaullaganiqsut. Qanuqimnia anuquleqqalqiñam tainnaqumiñaitkaa. Tamaanga ikumauaqtuami qaqraaqpaam iñua liptaqtuq. Isumaalagullaqami niveaqsiarulluum piitsingingani. Agalaan qaqraaqpalqiñat sagavingaaitsut. Immenjaurit sagavegemiu samanga nunamin. Igen. Ruhutin nunaaqqimin. Igen, ez segítene. Aha, ez az. Ide a róka kell. Most jöhet a lány. Haikuin tutiin. Qallaqtuq iñugungaruaq uppik. Qanuquma ilisimaneqpaqa. Isumullaqtuq niveaqsiagarualuk. Qanuq kiitapura qaunugingagikpin. Qillautiga piiupku. Ikayoquniaqalluarikpin kimun tainna nunaaqqiq. Sabaaqitilaanga. Úgy néz ki, más nem lehet kérdezni az öregtől. Aha, közösség robbanása. Drum is something that's common to all cultures in Alaska. All cultures have a drum that may have some stylistic differences or differences in the materials that it's made, but it's still in recognition of life and vitality. And the drum mirrors the heartbeat. And when you continue drumming soon, it will be in line with your heartbeat, because that's what it's supposed to be, the heartbeat of the community, and it symbolizes vitality. And it's the most tremendous feeling to be in a room and to have one long row of all the drummers and to have that feeling of unity and everyone beating in harmony, the drum beat in unison. It's the most beautiful feeling. And to know that you're connected, you're on the land that you are connected to. And even if you grew up outside the community, that which is in you comes from this area. And it's the greatest feeling.
Apró emberek. Na, erről is megtudunk valamit. They're just like other people. They just happen to be very small and extremely strong. These are stories that are common throughout Alaska, and it's normally that people are in a size from your elbow to the tips of your fingers, and they possess superhuman strength. So they may be tiny, but they can carry a whole caribou. And if you go up north and you talk to a number of the people in the community, they'll talk about having seen the little people. There's a place at home that we know, but we don't profess it to anybody. But it's not like the boogeyman. They can be mischievous, they can be ornery, or they can be helpers. And every now and then, we might have the opportunity to see them, especially if they want us to see them. The fact that it's across Alaska really tells you something about our history and how we interacted with nature around us. Na, ilyen kis kulturális és természeti történetek vannak ebbe a játékba, míg haladunk a történettel. De úgy nem olyan rossz. Ó, bassza meg, meghalt a kutya. Róka. Hogy röhögnek. Jó, még szerencséje volt a kislánynak. Jó, itt a rókával kell tovább menni. Na, bassz meg. Hiljarraa tuot diverseroilu kakkikään. Asi ane pigetin suna ittukto sugulukumagaan. Hogy fel. Üdvözlök a csatornámon, jó szórakozást közvetítéshez. Na, erre meg a rókát lapította ki.
nem a rókát, akkor engem lapít ki. Mondom én. Nibeaksiagarolo savattoqumi ahlugut imminnyaurat paqitka uppiuqqilautinga. Jó, innen hova tovább? Ah. Nem arra kell menni. Nem jó. Így. Jó, most meg azt kell oda vinni. A róka az ott marad. Nibeaksiagarolo utingaroq qillautiligaaquni. Uppikkupiat chapalugaroq. Asiitamura piviittaqiliuti piallagaga nibeaksiagaroluk. Taannaquni aitsuuti hilaqangaroq. Uppik uqallaktoq. Uvvaaqagiga iliginun pikitquvlugu. Bola. The bola is what we call kilometang. And the kilometang is made out of braided sinew tied out to some heavy bone which you could twirl. In my case, we're catching ducks. When we're out whaling, sometimes the ducks start flying. And they're good for duck hunting. You know, if you're a whaling crew, you can't make too much noise. So you can't use a shotgun for getting some duck soup handy, you know. So bola was a really handy weapon to use for catching ducks. You know, the ducks fly in, you throw it up and tangles up the bird, and down they go. Jó, hogy erre. Így.
Most lett a jó. Hogy itt az akadályokat is figyelni kell itt azt előre is amúgy. Hoppá. Tabra tainna igilehotek. Libeaksiarualum atoka ukpium aichuta. Aha, jó. Szerintem aranyos kis játék ez. Igen, most váltok a lányra. Na, az a baj, hogy nem lehet így fordulásból. Hogy morog, imádom. De kell ez a szél. Igen, a róka kell ide. Még egy kis történet. Sila taane lunaqimata innyuhulukkassuaq. Innyuhulum tautukameu qaquwa. Agalaan niviaqsiagalualu saperinnaqsima. Ja, hogy nekem futnom kellett volna. Hinnalif saapiaq toqtorukameu qilamitaa. Tabra ivaqtani tautukkai. Na fölfele.
Ahogy ő a bóláért jött. Meddig kell menekülnöm előle? Üdvözöllek a csatornámon, jó szólok az est közvetítésed. Annap khaslik kalwaktuk. Agalan igilawningat sikkaqanaksisiinyartuq. Mi a kultúra? Ja igen, a bóla, amit használtam. Azt meséli el, de ezt már egyszer megnyomtam. És letoltam. Malagoguni uvluguni wisaubluti. Partra vetett. The scariest I've ever been. I was 12 years old. We floated out on a piece of ice while we were duck hunting. It was a bluebird day, just clear blue skies, and there was 3 of us: myself, my brother, and my dad. Next thing you know, we see this dark shadow on the ice. We look and it goes behind us. So we all jumped up, startled, and my dad, he started running. We got back to the ridge there. The ice had fractured, cracked, and broke off, and we were floating away. We were drifting. It was close enough to where my dad would have made it. He stopped and he thought about throwing us across, and if one of us was on the other side, we would be split up. So he stopped, and he just so happened to have a cell phone on him. 911 didn't pick up. That's the worst feeling in the world right there. 911 did not pick up. So he left a message because they record their calls. Once he had relayed that information, his cell phone died. That was the scariest moment I've ever had in my life. We were floating away and I thought we were left for dead. He kept calm during this situation. He's bringing out everything positive in this case. You know, I'm crying, my brother's freaking out. It went from clear blue to dense fog. Within a couple hours, we heard the chopper flying around, so they must have gotten our message. We thought we were saved, and then the chopper sound went away. So we lit some of the sled on fire. It's plastic. We thought black smoke in the fog would create some kind of marker. Chopper pilot had mentioned when we got rescued, you could see a glow in the fog, and he slowed down there, and sure enough, as soon as he slowed down, we got within visual. That was definitely the scariest moment of my life, was floating away and not knowing what the outcome was going to be. Dabra tuwakaruwa matisitju. Agalan tuwagit pagabitju. Siko nalunak to hanok igilagan niya kailangan. A rókára vigyázni kell, nehogy megpusztuljon, mert utána kezdhetem előről az egészet.
Ajaj, már megint a medve. Van. Sasa ko may akala ko nanok, anak ko rin. Tinepita ka dito. Kakami nanok, di ka tsalay. Nem elég, hogy a medve kerget minket, de még ez a csúnya ember is. Nincs többé vastag jég. We're very much aware of the climate change. And it's been for many years, even before climatologists were noticing this change, Inuit were already saying, Sila alangokto. Our climate is changing. If the heat is going the way it is right now, for us it's going to be pretty bad. Different birds are coming, and they're coming earlier, and sometimes rain is more than what we want. Because when there's more rain, we know it's going to melt the permafrost. In my time as a young whaler, when I was 9 years old, we're hunting from ice that was about 25 feet thick. And there was giant icebergs already floating, coming by. That was the first signs of a changing climate. Ice that never broke before was now moving. Now, here it is 50 years later, we're hunting whale from ice that's 18 inches thick. There's no more thick ice. It's creating a malfunction in our whaling season is what it is. And actually more than that, all seasons in general. I think we are more scientists than more people will realize. We have more knowledge of those things than people will ever know. Igen, elég szomorú az ilyen, mert ugye akkor eltűnik a sarki róka, a jegesmedve, meg olyan állatfajok, amik ide honosak. Szóval... Agalan, tamannan nuna allaw. A Róka is, meg a kislány is elpusztult. Most megvárom a következőt, mert... Luktallanik sok, kalupaya. Futni kell. Gyere már, Róka! Basz meg! Most mi történt? Na most...
Tényleg nagyon jó ez a játék. Na jó, szerintem én itt ráhagyom, majd folytatom ezt a játékot, de nekem innen ki kell lépni, mert amint látjátok, majd az utolsó mentéstől kezdem, szerintem ez onnan lesz, ahogy kerget a medve. De hogy a francba fulladunk, meghalunk meg a Rókával együtt, ezt nem értem. Köszi, hogy itt voltatok és néztétek a csatornám. Holnap délelőtt találkozunk, ahogy fölkelek, és valószínű, hogy ezt a játékot fogom folytatni tovább. Ez egy elég érdekes játék, történetileg is. Szeretem a természetfilmeket, és legalább más kultúrával is lehet foglalkozni. Köszönöm, hogy itt volt és néztétek a csatornám, hogyha tetszett a közvetítés, kövessetek be. Jó szórakozást a Twitch-en, jó játékot, jó pihenést mindenkinek. Találkozunk este. Holnap reggel. Sziasztok! És tényleg még egyszer köszi, hogy itt voltatok.